2019. február hónap közbiztonsági szempontból a tavalyi februárhoz képest jelentős számú negatív eseményt hozott. Egy jelentősebb a biztonsági érzetet kiemelten befolyásoló bűncselekményről érkezett bejelentés kollégáimhoz, ami szerint egy férfi egy nőt a Kispusztai utcában az árokba lökött, majd eltulajdonította a pénzét és az iratait. A kifosztás büntet miatt indult nyomozás során többek között a térfigyelő felvételeit is felhasználva megállapítottuk, hogy a hölgyet nem bántalmazta senki, ittasságánál fogva esett el, illetve senki nem vette el tőle semmit, hát nem is történt meg ez a bűncselekmény. A hónapban a közrend és a vagyoni bűnesetek száma jelentősen nőtt az előző évhez viszonyítva. Összességében a tavalyi februárhoz képest 20-szor több bűncselekmény történt az idei februári hónapban. Vagyonelleni bűncselekmények száma 1-ről 22-re emelkedett, amin belül a lopások száma 21 volt. Ezek a lopások szinte kivétel nélkül a Savanyú réten és a Tiszti lakótelep környéki kertes házakban történtek. Betöréses lopások voltak jellemzően, és jellemzően melléképületekbe és garázsokba törtek be az elkövetők. Ezekből a helyiségekből jó részt kerékpárokat, fémtárgyakat, kisgépeket tulajdonítottak el. A hónap elején egy a Magyar utcában történt lakásbetörés ügyében, ahova több alkalommal is betörtek, felderítettük az elkövetőket. Három helyi férfit, aki közül egyikőjük ellen letartóztatása mellett folyik az eljárás, kettejük szabad lábon védekeznek. Ebben a hónapban, februárban elfogtuk a vasútállomásnál történt kamionból üzemanyaglopás elkövetőjét is, és a Gárdonyi utcában történt műhelyből lopás elkövetőjét is. Ezen túl beszámolhatok arról is, hogy március elejére több az előbb említett betörés elkövetőjét sikerült felderítenünk. Őt a bíróság múlt héten letartóztatta. Nagy számban foglaltunk le bűncselekményből eltulajdonított tárgyakat. Ezeknek a sértettjei beazonosítása folyamatban van. 8 helyről, 8 házkutatás során foglaltuk le ezeket a kisgépeket, és hosszabbítókat, alumínium létrákat. Februárban egy sérüléssel járó közlekedési baleset történt a Rákóczi út és a Dózsa-György út kereszteződésében, amikor egy hölgy szabálytalanul a kerékpárját hajtva kelt át a gyalogátkelő helyen, majd neki ütközött a Dózsa-György útról a Rákóczi útra szabályosan kanyarodó személygépkocsinak. Kollégáim intézkedései következőképpen alakultak. A 20 elrendelt elővezetésből 8-at sikerült végrehajtani. 25 fővel szemben alkalmaztunk előállítást, amelyekből 19-en voltak bűncselekmény gyanúsíthatóak, 2 főt mintavételre és 4 főt más okból állítottunk elő. 3 biztonsági intézkedést alkalmaztunk, 2 volt, aki önmagát veszélyeztető állapotban volt a közterületen, illetve 1 öngyilkosság megakadályozására intézkedtek beosztottjaim. 15 szabálysértési feljelentés született, amelyekből 10 közlekedésrendészeti szabálysértés miatt készült, és 23 helyszíni bírságot szabtak ki. Szeretném a járművezetők figyelmét fölhívni arra, hogy a tavasszal a gépjárművek átvizsgálása szükségessé válhat, és szükséges lesz lassan a nyári gumiknak a téli gumik nyári gumira cserélése is. Ezen kívül előkerültek a jó idővel a gyermekkerékpárok, a gyerekek megindultak a közutakon, és ezért szeretném megkérni a tisztelt járművezetőket, hogy nagyobb figyelemmel, körültekintéssel közlekedjenek, figyelve a gyermekekre is. Mivel a tavalyi évben jelentősen nőtt megyékben, illetve az országban is a sérüléssel járó balesetek száma, ezért mi is, mint többi az ország más területén dolgozó kollégáink fokozni fogjuk a közlekedési rendészeti ellenőrzéseket a városban, több sebesség ellenőrzésre és több közlekedés ellenőrzésre kell számítani. Úgy látjuk, hogy azok az intézkedések, amelyeket eddig alkalmaztunk a balesetek megelőzésére, nem érték el a kívánt célt, így immár nem csak nyíltan, rendőri jelleggel ellátott gépjárműből fognak kollégáim sebességellenőrzést végrehajtani, civil jellegű járművekből is,
és nem fogjuk közölni azt előre, hogy mikor lesz sebességellenőrzés a városban. Ezen túl szigorúbban fogunk fölépni a biztonságjövet nem használókkal és az engedély nélküli vezetőkkel szemben. Köszönöm szépen, viszontlátásra!